No Wind No Pike. Itt a casting lecsapott újra. Vannak itt még igazi szépségek az agyvában. Jött egy szebbecske a kanálra, castingra, multira. Gyönyörű. Hát, kis folyós csuka, de a színe, látjátok, brutálisan sötét. És itt ezt az őszvégi szezont ezt teszi izgalmassá, hogy itt a semmiből ezek a csukák kirabolnak. Gyönyörű példány. Na hát hozta a zöldet, itt ez a zöld csuka, és mehet is vissza a zöldbe. Igazi, hát mit mondjak rá, zöld ragadozó? Mehet vissza kis halat enni. Szép napot mindenkinek! Itt az első csuka után itt hallal kezdődött itt a sztori, már még a GoPro nem volt rajtam. Az agyva ismét egy multis délután. Ismét multis botot ragadtam, és most egy egyszerű pecát választottam, tényleg egy ilyen röpke délutáni 1 órás pecára. Most nagyon kezembe ragadt ez a multi, meg elég kecsegtető itt most a helyzet, meg a víz itt az agyván. Itt a lényege az egésznek, hogy tényleg egy letisztuló hideg víz van, és itt a letisztuló hideg vízben több ízben láttam, hogy van sneci és van ulasneci. És itt, bár szél van, de hát itt a szél miatt is ragadtam inkább itt megint a nehezebb pecát. Mondom, akkor mi legyen, hogy legyen. Egy UL-ezni nem volt kedvem. És itt a szélben mondom, akkor nosza neki. Közben voltak itt beszélgetni ilyen kutyások, azért szakadtam itt félbe, hogy itt volt 2 hattyú, és a kutyájuk elkezdte úgymond kergetni volna a hattyukat, meg beszélgettek egy pár szót. Itt azért állt meg a szösszenet. Ők is pecások voltak, bár most csak kutyát sétáltatnak, mert annyira nem jó fogásokról meséltek itt az elmúlt időszakban. De most eléggé tényleg tök szép idő van. Mondom, így emiatt én is üzéltem, hogy mondom, hát ha bejön itt még a sztori, de az első csuka az azért csalogató, meg hívogató volt. Látjátok, itt még a hideg idő ellenére is itt van lencse, meg növényzet itt a szélén, és az első csuka is innen hát ez a zöld lencse mellel ugrott ki, és pont a polarizált szemekben láttam is, ahogy oda rohan. Tök durva kapása volt neki. Ugye ezért jó, a letisztult vízben is egy ilyen polarizált lencsés szemüveg, mert így még jobban be lehet látni a víz alá, úgymond. De lemegyek is a kövi helyre. Egyszerűre vettem itt a dolgot, tényleg itt szél van, fúj a szél. Látjátok, egy multis bot, egy ilyen 20 grammos multis bot, rajta ugye a multisorsó PN8-es Seaguar Grand Max FX előke, ahogy azt az előző adásban is bemutattam, és ami fönt van, ez PN08-as fonott, és most első ízben még egyszerűre vettem a figurát, és egy támolygó
kanállal dobom itt a vizet. Tényleg tök egyszerűen, nagyon jól meg lehet itt a castingbottal vezetni, vagy életre kelteni ezt a kanalat. Ami bár sokaknál azt mondják, hogy a gyengék fegyvere, én mégis kiváltképp szeretem ezt a kanalat alkalmazni, meg többféle kanalat alkalmazni. Ugye van ebből egyszerűbb, van ebből komplikáltabb. Ugye, hogyha nem eszik a hal, akkor lehet nyúlni a tollas verziókhoz. Hétvége van, azt azért hozzá kell tenni. Nem tudom, hogy hányan dobták végig előttem a pályát, ugye? Ennek ez a szépsége, meg ez a neheze. De tényleg itt az elmúlt 2 alkalom, vagy hát egy alkalom, amikor fogtam azt a gyönyörű sügerentyűt, az nagyon pozitív volt. Itt az agyván, szóval reméltem, hogy van itt még hal, meg lesz pár izgalmas kapás, meg tudok egy kicsit castingozni. Lehetne itt még ugye, tényleg múltkor is próbáltam a peca végén ugye a swimbaiteket, ugye a live target swimbaiteket, amit mutattam is. Meg van nálam még ugye Salmo Hornetből, bár van nálam Hornet is, de slidert akartam ugye mondani. Ilyen 5-es slider, 7-es slider. De egyelőre itt meg maradok a kanálnál, aztán hát ha kibírok kanalazni még egy halat. Lehet ez ám bár csuka meg sügér is, itt nem az a lényeg, hanem tényleg maga a kapás, meg az élmény, meg a multizás. Azért az UL peremfutózás után felüdülés ez a peca, meg tényleg érdekes és izgalmas ez a peca számomra. Ugye ezt mondtam az előző fényváltásos esti adásban is, hogy tényleg aki kacérkodik a gondolattal, hogy multi kipróbáljam-e vagy ne, és tényleg fél itt a backlash-ektől, meg a gubancoktól, meg tényleg a kezdetleges dolgoktól. Én azt mondom, hogy ne tegye, és ha lehetőségetek adja, akkor próbáljátok ki ezt a pecát, mert tök élményszerű szerintem, vagyis hát nekem az volt ugye, meg még jelen pillanatban is az. Élményszerű ez a peca, és tök más, mint ugye egy ilyen Alanatur UL pergetés, vagy Alanatur csűrlős csukás pergetés. Én azt vallom, hogy van egy kis extra benne, egy kis különlegesség, ugye a megszokotthoz képest. Ugye én is azért váltogatom itt sokszor a módszereket, meg próbálok bele ebbe, próbálok bele abba, mert tényleg ennek szerintem ez a kulcsa, hogy ne unjuk meg magát a horgászatot, hogy váltogatni kell itt a módszereket, meg váltogatni kell a helyszíneket, meg lehetőséghez mérten minél több dolgot ki kell próbálni, mert adott szituációban tök más lehet itt sokszor a megoldás. És minél többet tapasztal az ember, ugye annál többet fog megtudni és megtapasztalni. De közben, mintha lett volna egy ilyen kis, bár lehet, hogy sügér oda csípésem. Ugye ezt már több ízben elmondtam, hogy az ilyen kanalakat, aminek aminek kisebb a fajsúlya, azt is másképp kell vezetni, meg aminek így nagyobb a fajsúlya, ilyen 15-20 g, azt is máshogy kell vezetni. Fú, itt is ugye ahány ember, sokszor annyi vezetési mód, meg mindenkinek más válik be. Én ott már több ízben elmondtam, hogy számomra ilyen nagyobb kanalaknál sokszor beszokott jönni sima peremfutós orsóval való pecakor, hogyha simán egy adott vízrétegbe leengedve, folyamatosan csak hát úgymond visszacsévélem és visszanyerem itt a műcselit, az is szerintem egy
jó vezetési mód, bár sokan esküsznek a lehulló falevélre. Igazából nekem az a tapasztalatom, hogy a csukának a max ez a dzserkelés, ami bejön, hogyha annyira nincs aktív kapókedvébe, vagy ez a folyamatos adott vízrétegben való visszavontatás, ezt a leejtéses, visszaejtéses, kanalas módszert, bár én is régen próbáltam, meg alkalmaztam, de én abban annyira nem látok relevanciát, hanem inkább vagy a folytonosság, vagy így a bele-bele úgy betöréseknek az alkalmazása, mint amit egy ilyen bottal is ugye lehet alkalmazni, és lehet vele pluszként a vezetésbe belevinni. Ugye a folytonos sima bevontatás, közben volt egy rablás, a folytonos ugye bevontatás mellett ugye ezzel a dzserkeléssel lehet egy ilyen plusz ingerlő táncot adni, úgymond egy ilyen kanálnak, vagy egy salmo slidernek, vagy egy swimbaitnek, ugye a live target swimbaitnek is. Azért jó ez a dzserkelés, és tényleg azt képzeljétek el, hogy ahogy ugye nem így egyenesen jön a műcseli, hanem bele pöccintve egy ilyen, hát nem lerészegedő kishal, de egy sérült kishal, egy könnyebb prédát prezentálva ezáltal. Néha ez jön be a csukáknak. Mindig nehéz ezt eldönteni, hogy ugye melyik jön be, de az első fél órában, hogyha van hal a vizeteken, akkor ugye rá lehet erre jönni egyéb iránt. Ha nincs hal, akkor meg a legjobb vezetési módszert, meg a legjobb műcsalit is fel lehet rakni, meg be lehet szakadni 100-szor, akkor ha nincs hal az adott vízben, akkor a legjobb kezekben se lesz sajnos kapás. Ezt el kell könyvelni. Sajnos. Ugye ez ilyen ez a peca, meg ilyen a horgászat. Ha nincs hal, akkor nincs kapás. De mondom, ha van hal és nem eszik, akkor még ilyen sokféle taktikát be lehet itt vetni. Ami sokszor nüansznyinak hathat, meg nüansznyi dolognak tűnhet, pedig nem az. Szerintem nagyon-nagyon nem az, mert sokszor egy-egy ilyen kis turpisságon múlik, hogy sikeresek leszünk aznap, vagy sem. Hát jól be lehet látni a víz aljába. Közben olyan fura ilyen fordulás volt, mintha tényleg egy ilyen hal lenne itt alattam. Megpróbálom még kétszer magam alatt beejteni ezt a kanalat. Tényleg olyan, mintha egy csuka fordult volna, és esett volna be itt a hímárásban. Érdekes volt. Na mindegy, érdekes volt, olyan, mint a tényleg egy, itt van előttem, elterül ez a kisnádés, ilyen híneles, és a polarizált szemüvegben olyan volt, mintha tényleg egy ilyen csuka ereszkedett volna be tényleg a víz aljába. Na se baj, az már nem csuka volt, mert az már bizony megütötte volna szerintem a csalimat. Lehet, hogy úszott az a csuka, de tovább is úszott. Néha azért meg bebepöndörödik nekem is itt az orsón a zsinór, de tényleg itt a kiengedő gombbal
egyelőre szerencsésen mindig visszaengedve. Nem sikerült még akkora göböt dobnom, hogy, hogy szét kelljen vágni, meg el kelljen vágni itt a dolgokat, szóval lekopogom, hogy egyelőre nincs probléma. Izgalmas persze ez a multizás. Na, remélem itt tudok még valami csuka action vagy bukfencet felvenni, mert itt a fárasztás itt az első halnál ugye lemaradt. Itt az Y-ig elmegyek, itt az agyván, aztán remélem valami csobogás is lesz itt a mai felvételen, nem csak beszéd a castingozásról, de remélem itt azért vezetésben, meg a taktikában, vagy tényleg csak az agyva a természetében azért izgalmasak ezek a kis szösszenetek, meg anyagok. De mindig ugye az a legextrább, mikor ugye kapás van, és az akciófelvétel. Én is azokat szeretem legjobban megvágni, meg visszanézni is egyaránt. Ugye egy jó kapás, meg tényleg egy emlékezetes jó kapás és egy jó hal, az nekem is izgalmas, meg a felvételben is az izgalmas és mutatós. Ugye azért csinálom relatíve én is. De hát, aki pergető horgász, az szerintem igazán a kapás, maga a kapásnak a megtapasztalása és annak az adrenalinja miatt perget, szerintem az emberek, vagyis hát a pergetők 90%-a, azért nem lehet egy féderbotos kapással összehasonlítani. Tényleg egy ilyen, akár mint nekem most volt ez az első, ami tényleg így majdnem a csali kivétel előtt ledurrantotta innen a lencse mellől, a semmiből kirabolva. Vagy egy jó durrantós süllőkapás, ugye az mindig adrenalinbomba. Na, remélem, hogy lesz itt még a videóban adrenalinbomba, akár kisebb vagy akár nagyobb csuka személyében. Vallatom itt még ezt a kis folyócskát, aztán remélem, hogy még itt valami akcióval tudok visszajönni. Aztán ebben a jó időben, bár kicsit fúj a szél, de tényleg ebben az őszvégi jó időben remélem tudok itt még valami krokodilt mutatni, meg én is csak elcsípni. Na, ha lesz valami izgalom, akkor jövök vissza. Hát ennyi volt a munka mára. Elég hűvös van most már, visszajöttek a hattyúk is, bár jöttek itt a kutyások, többen meg akarták őket fogni, dobni, stb. Enni. Tehát ennyi volt mára, itt ez a castingos szösszenet. Cserélgettem egy csalikat is már itt a nap végére, de sokan voltak ezen az oldalon, túloldalon is. Kapásaim voltak, 2 ilyen kisebb csuka lemaradt még ezen kívül. Hát legközelebb majd lesznek itt még nagyobbak is. Az elején az egy, az tényleg szép volt, szóval jó peca volt. Hát hűlik rohamosan a víz, most már azért jön itt a télies idő. Hát na ez van, megyünk bele ebbe a kellemetlen időbe, aztán majd csak jönnek itt majd még a nagyobb halak is. De köszi a figyelmet most is, legközelebb találkozunk, lehet, hogy egy sügeres adásban. Sziasztok!